Hello! A Hungarian Soulnak vagyok. Első témám egy igen ismert anime és manga, a Death Note lesz. A Death Note egy igen központpublikus, azaz főszereplőcentrikus anime. Szóval itt nincs sem, mint például Naruto-ba, hogy egy csapat, vagy esetleg 2 ember, 3 emberről szól. Szóval ez kifejezetten egy emberről szól, ő van a középpontban. Sőt, itt még az is előfordul, hogy senki más. Tényleg. Na, először is a történetet szeretném kivesézni. A történet apjába véve Yagami Lightról egy éltanulóról szól, akinek a világbéli meglátása az, hogy egy olyan világot hozza létre, amiben nincsen gonosz. Na igen. Ez kap egy természetfeletti eszközt, egy halállistát. A halállista nem más, mint egy olyan füzet, amiben, hogyha ismeri az illető egy embernek a nevét és az arcát, akkor semmilyen fizikai kapcsolat nélkül megölheti. Természetesen szívrommal például nem az, hogy beleállt ki sajátával, stb. Igen. Light nagyon zseniális fiatal elmével rendelkezik, és emiatt nagyon nagy erőnyben van például a politikusok, a nyomozók ellen. Igen, nyomozók. Egy nagyon nagy, szintén nagy koponya, El egy ismeretlen zseni, japán zseni. Megfogadta, hogy el fogja kapni Kirát. Kira Light. Azaz a gyilkos, a Kira az a killer, azaz gyilkos szóból ered. Igen. Hát animébe az ilyen nagy párbajok szerintem nem annyira érdekesek, mint hogyha mangába olvasnánk. Mangában sokkal érdekesebb. Ráadásul animében rengeteg jelenet ki van vágva, sőt, nagyon meglepődtem, mivel én először animében néztem, hogy szereplőket vágnak ki belőle. Szó szerint. Szóval nagyon nem értem, hogy például aki a mangát írta, hogy hogyan tudsz elfogadni, mint például, hogy olyan karaktert írnak, mint Matt. Mindegy, Mattről majd később beszélek. Na, hát igen. Light, azaz Kira szembeszáll a nyomozással, majd később beszivárog a nyomozócsoportba, mivel az apja is ott dolgozik. Hát igen. Megpróbálja sorba szorítani Elt, viszont ő tartózkodik. Rejtegeti az arcát, elvet használ, ugye innen az aminek szerintem itt semmi köze nincs az igazi névhez, mármint őt Ryuga Hidekinek hívják, ezért fogalmam sincs, mit ez az az a lényeg, hogy elkapja végül Light. Nagyon furfangos módon sarjába szorítja, mert aki lemond a halálista tulajdonjogára, az elveszi az emlékeit. Szóval egy fogdába vitték Lightot és Misszára mindjárt beszélek, és ott lemondta a tulajdonjogról. És mivel a tulajdonjogról nem tudott, ezért ki sem tudták vallatni, nem tudott semmit sem beszélni, és ezért még hazugsági vizsgálóval sem tudtak alávetni, mert nem emlékezetre nem tudott semmit. Na igen. Volt egy másik ilyen halálos tulajdonos, aki Kira, azaz Lightnak a nagy hívője volt, mivel az szülei gyilkosait ő ölte meg. Igen, úgy hívják, hogy Misa. Misa egy modell, de nem tudom, szerintem egy olyan semmire kerülés felesleges karakter volt, aki szerintem 1-2 rész után mindenki az agyára ment. Folyamatosan szajkúzta Lightot, és tényleg a legutolsó vérig őt szolgálta. Light szó szerint szédítette mindent. Nem is tudom, hogy egy valódi ember hogy bírt volna ilyen szögeknek bedőlni. Na mindegy. Az lényeg, hogy Light ezután megölte Ryuga Hidekit, azaz Elt. Na azután, mivel most már itt senki nem álltott az útjába, azaz a szítősége álltott az útjába,
Hát így hátraült a székébe, és hogy nyert figyelm van. Én leszek az új világ istene, lassan eljutok oda, ahova tényleg. Megállapítom, hogy itt én vagyok a király, az új világban, ahol nincsen gonosz. Aha, viszont van két zseniális koponyám, akik utódjai voltak. Az egyik egy, inkább hasonlít, igen, jobban hasonlít ő erre, Nier, azaz N. Nier egy ilyen összekuborodott taktikai zseni, aki mindenféle stratégiákkal és furfanggal lett meg kirát. A másik, a rokona, azaz nem derül ki, hogy a rokona, de elég valószínű Melló. Melló minden piszkos módszerbe vett. Szóval emberlabdással kezdve öl is, hogy Niernek a közelébe jusson, megelőzze őt ki ezt ilyen versenyként fogják fel. Igen. Aztán ebben Mellónak segít, akiről az elbeszéltem Matt. Matt sajnos az annyivel egy semmire kerülő karakter, mivel egy jelenetre van benne tényleg, viszont a mangában annál inkább több jelenetben van benne. Majdnem azt mondom, hogy ilyen szinkos volt Mellónak. Intézte az ilyen piszkos trükköket, meg ilyesmi. Női szereplő. Igen, én megvettem Miszelt, mert szerintem teljesen mindenki karakter. Nyávó Sliva. Viszont tényleg volt benne egy olyan zseniális női karakter, Takada Kiami, aki szerintem tényleg ebbe a képbe beleélett, és őt is végül is Light szédítette, és emiatt őt is bábuként forgatta. Apropó, bábuként forgatta még Mikami Terut Light. Mikami szerint az én kedvenc karakterem, mivel egy stratéga, azt hiszem, hogy az animébe egy vérgző baromnak állítottak be, ez nem így van. Szóval Mikami az igazság híve. Te a gonoszt megveti, a jót kitünteti meg minden. Szóval Mikami ilyen. Mikami a gonoszt elítéli, és szó szerint, aki nem tud megtéríteni a gonosz hitről, azt törli a világból. Törli, hát igen, megöli. Végül lesz a második kira, végre nem lesz benne Misa, hanem nála lesz a halálista, akit Misától kapott Light utasítására. Hát nem is tudom, hogy itt tudnék még mondani, a nyomozócsoport talán. Nyomozócsoport 2 darab jó karakter van benne, a többi elhanyagolandó, az egyik Matsuda. Matsuda egy igen fiatal, kicsit ilyen lazább kötésű gyerek, aki más nagyon jó koponyával és stílussal rendelkezik, valamint a Mogi, aki elhalál után mindvégig Lightra gyanakodott, és ez segített Niernek is, hogy végül sorba szorítsa Lightot. Hát az anime vége ugye, hogy Light meghal a lépcsőn ülve, ilyesmi. Hát magával az nem pont így festett, szóval az ott annál inkább durvább volt, hogy igen, meghalt a lépcsőn ülve, de Misa meg az épületnek a tetejéről, amin lépcsője meghalt Light, leugrott. Szóval öngyilkosság lett, mondjuk ez is Ryuk írta a halállistába, de ez nem számított, mert ugye ennyi élete maradt hátra, mivel ugye kétszer is megőrizte az életét a halálisten szeméért. Arról volt a halálisten szeme. A halálisten szeme egy olyan dolog, hogy a hátralevő életed feléért, amit adsz a halálistennek, megkapod az egyik szemét. És ezzel a szemmel már nem csak a neve és az arc alapján gyilkolhatsz, hanem csak az arcára ránézel, és a feje felett megjelenik a neve. És így nem kell kutakodni, hanem csak egyszerűen beírod, szevasz, halott vagy. Igen. Hát állítólag szeretnék egy Death Note 3. szezont. Én erről kétféle fordítást hallottam, nem tudom melyik az és melyik nem, hogy ti ezt eldöntitek. Az egyik az, hogy Lightból halál is lesz a halál után.
és lejti a naplóját. Ezt egy fiatal lány találja meg, aki ugyanúgy inkira lesz 16 évvel később, lehet halál után 16 évvel később, és folytatódik ugyanúgy, hát Régót felváltja az új halálisten Yagami Light. Erről még rajzokat is láttam, de ez nem tudom, engem nem annyira érdekel, hogy a fő nagy király egy 16 éves kislány legyen, nem? A másik annál inkább érdekesebb, ami nekem is nagyon tetszett, hogy Mikait örök életre elítélik. Igen, megszokik a börtönből. Hát igen, őt is megviselje az idő, mivel 10 évig bent volt. Látom erről is rajzogat, Mika milyen, hát ilyen enyhébb szakállal, ráncos arccal kiszökik. Majd később az idővel helyre jön, ugye nem tűzbe a fénye börtönbakon keresztül, mindegy. És talán egy újabb halállistát. És ezzel a listával ő lesz az új nagy király, Mikami-teru, az új igazságosztó. És én nagyon is szerettem Mikamit, mert ő egy csodálatos karakter, és ugyanazok a meglátásai világról, mint nekem. Nem úgy, hogy én is egy pszichopata vagyok, hanem hogy tényleg. Hát én is szeretnék egy olyan jövőt, ahol nincsen gonosz. És nem azt mondom, hogy ok nélkül gyilkoljuk le őket, hogy tényleg térítsük őket jó útra, de hát ugye nem lehet őket megajtani. Szóval nevetlen barmok, akkor tényleg törölni kéne őket a világban, mert ezért csak hátráltatják az embereket. Na mindegy, most szeretnék tőletek búcsúzni, legközelebb jelentkezek. Ja igen, ez nem egy koppintás. Remélem, hogy a VTube, igen, remélem, hogy VTube-nak bekerülök. Nem hiszem, hogy valami válogatás lesz, mert kövesen vagytok. Haha. Mindegy. Remélem, hogy bekerülök, szóval. Remélem, hogy legközelebb már őket képviselve jelentkezek. Hellóztok!